Ma egy jó játékot fogunk játszani, de meccsünk egy meccset, mutatom a karakterimet. Hát csak ennyi van, tegnap töltöttem le, de elveszett a fiókom, mutatom, mi voltak meg. Ez volt nekem meg ez. Hát nem tudom. Megvan nekem ez volt a kedvenc karakterem. Ennyi van. A színen következünk, most gyújtok erre, meg erre. De ez az én telefonom, de apukámnak ez volt rajtam meg, mindig nyertem meccseket. Nem tudom, ez meg volt nekem, de biztos. Ez meg volt nekem, biztos. Tehát tényleg meg volt. Így néz ki. Na. Ó. Ez a testvéremnek meg volt, de ez meg volt nekem. Hú, ez meg volt az apukám telefonján, megvan ez. Jaj, amúgy van ilyen újak. Nem tudom. De ez meg volt nekem talán. Ez biztos, hogy meg volt, ez a fehér. Az is meg volt nekem. Ez biztos meg volt. Ez is meg volt nekem. Ez biztos, hogy meg volt. Ez is meg volt. Mindig, amikor északi szak volt, ezen mentem. Ez megvan még nekem, de apukám telefonján. Ennyi. Nem. Elmondjam, mi volt meg. Nem tudom, mi volt ez meg. Hú, ezt akartam, elég voltam megütni. Megnyomott. Ez működik. Nem nyomtam, meg nem lehet. Na. Ezzel évvel váltam. Figyelj, milyen gyorsan pörög. Autó, ez megvan. Ez. Most ez miből lehet kinyitni? Hát nem tudjuk. Ez megvan nekem. Ezt a babászat meg akartam venni, de nem lehet. Ez mi? Hú, a unokatestvéremnek ez megvolt. Apukám telefonján ez megvan. Most a testvérem is videózik. Mindig a uncit eszem. De nem, hazudtam. Úgy jó testvéreim vannak. Például van a várjatok. Nézd meg, Hát ez csak 2 volt, meg nem mutatom. Apukám telefonján ez gyűjtő, de még nagyon pici van. Volt nekem ilyenem. Látjátok, meg vannak ilyen robotok. Nem tudom elhinni. Aladúj! Fői vicci. Alampocsi. Ezt tudjátok, hogy megkapjátok 20 000-et.
Mit vagyok rájuk? De van egy misztikem is. Várjátok, de az régen volt meg a telefonomon. Nem tudom, melyik telefon volt, de akkor még fekete tokom volt, most már vettem egy újat. Fú, de undortom, meg van lumóva, banán. Kapok csikorkát. Kapok csikorkát. Hallasz csokor. Az van meg, de finom. Na, itt van. Ezt kaptam meg. Ez volt a kedvenc karakterem, de ez nagyon jó. Most mitik. És ez is meg volt, csak ennyi volt meg. Sziasztok! De várjatok, megmutatom nektek képeszélni. Hát, csak nem tudom, semmit nem nyitottam. Majd beírtam ezt. Szóval menjünk, hogy zászló. Figyeljetek. Na akkor... Nézzétek milyen nem. Ide le. Na már. Felmentem. Na. Ilyenek vannak, de akkor most sziasztok! Mennek haza. De itt vagyok a unokatestvéreimnél, csak én vagyok bezártam, megengedték. Na sziasztok! Srácok.